A 143. Zsoltár, Dávidé. Uram, hallgasd meg az én imádságomat, vedd füledbe könyörgésemet a te igazságodban. Hallgass meg engem a te igazságosságodban. És ne menj ítéletre a te szolgáddal, mert nem bizonyul igaznak a te szemedben senki élő. Mert az ellenség üldözőbe vette a lelkemet, összetörte a földön az életemet. Sötétségbe taszított engem, mint a rég megholtakat. És szorongott bennem a lelkem, és elszorult bensőmben a szívem. Megemlékeztem az ősi napokról, minden tettedről elelmélkedtem, kezed műveiről elgondolkodtam. Kitártam feléd a kezemet, a lelkem olyan előtted, mint a föld, víz nélkül. Sietve hallgass meg engem, Uram, elfogyott a lélegzetem. Ne rejtsd el előlem arcodat, nehogy olyan legyek, mint a sírba szállók. Engedd, hogy már reggel halljam irgalmasságodat, hiszen benned reméltem. Mutasd meg nekem az utat, melyen járjak, mert hozzád emeltem az én lelkemet. Ragadj ki ellenségeim közül, Istenem, hozzád menekültem. Taníts meg rá, hogy akaratodat megtegyem, mert Istenem vagy te. A te jó lelked vezessen tágas mezőre, a te nevedért, Uram, éltess engem. Igazságosságodban vezest ki lelkemet a szorongatásból, és irgalmasságodban szórd szét ellenségeimet. És veszejtsd el azokat mind, akik szorongatják az én lelkemet, mert én a te szolgád vagyok. A 144. Zsoltár, Dávidé. Áldott az Úr az én segítőm, aki megtanítja kezemet a harcra, és ujjaimat a háborúra. Irgalmasságom és erősségem, menedékem és szabadítóm, pajzsom, és ő benne reméltem, aki alám rendeli a népemet. Uram, mi az ember, hogy elismered őt, vagy az ember fia, hogy gondolsz vele? Az ember hasonló lett a hiába valósághoz, napjai, mint az átmenő árnyék. Uram, hajlítsd meg egeidet és szállj alá, érintsd meg a hegyeket, és azok füstölni fognak. Villansd föl villámodat, és szórd szét őket, lőd ki nyilaidat, és zavard meg őket. Nyújtsd ki kezedet a magasságból, ragadj ki, és szabadíts meg a sok vízből, az idegenek fiainak kezéből, kiknek szája hiába valóságot beszélt, és jobbjuk a hazugságnak jobbja. Isten, új éneket éneklek neked, tiszhurú hárfával zsoltározok neked, aki szabadítást adsz a királyoknak, aki megváltod Dávidot, a te szolgádat a gonosz karttól. Ragadj ki engem, és szabadíts meg az idegenek fiainak kezéből, kiknek szája hiába valóságot beszélt, és jobbjuk a hazugságnak jobbja. A fiaink, mint a növekvő hajtások ifjúságukban, a leányaink, mint a sarokoszlopok, megfaragva, mint a templom épülete. Tárházaink telve vannak, bővelkednek minden jókkal. Juhaink ezresével megszámlálhatatlanok legelőinken, ökreink kövérek. Nincs a városfalakon romlás, sem átjárás, sem kiáltozás a tereinken. Boldog a nép, melynek dolgai ilyenek, boldog a nép, melynek az Úr az ő Istene. A 145. Zsoltár, dicséretek, Dávidé. Magasztalni foglak téged, Istenem, királyom, és áldást mondok a nevednek örökké, és mindörökkön örökké.
Minden nap áldalak téged, áldást mondok neked, és dicsérem a te nevedet, örökké és mindörökkön örökké. Nagy az Úr, és nagyon dicséretre méltó, és az ő nagyságát nem lehet kikutatni. Egyik nemzedék a másiknak fogja dicsérni a te műveidet, és a te hatalmadat hirdetni fogják. Fölséges dicsőséged nagyságáról fognak beszélni, és elmondják majd a te csodáidat. És elmondják majd félelmetes tetteid erejét, és elbeszélik a te nagyságodat. Árasztják majd a te bőséges édességed emlékezetét, és a te igazságosságod miatt újonganak. Könyörülő és irgalmas szívű az Úr, hosszantűrő és sok irgalmasságú. Édes az Úr mindenekhez, és irgalmassága ott van minden műve fölött. Hálát adjon neked, Urunk, minden alkotásod, és szentjeid áldjanak téged. Országod dicsőségét mondják el, és beszéljék el a te hatalmadat, hogy megismertessék az emberek fiaival a te hatalmadat, és a te országod nagyságának dicsőségét. A te országod örökké való ország, és a te uralkodásod nemzedékről nemzedékre tart. Hűséges az Úr minden igéjében, és szent minden cselekedetében. Fölsegíti az Úr mind, akik elestek, és az elnyomottat fölemeli. Mindeneknek szemei te benned remélnek, és te adsz nekik eledelt alkalmas időben. Föltárod a te kezedet, és betöltesz minden élőt áldásoddal. Igazságos az Úr összes utain, és szent minden cselekedetében. Közel van az Úr mindazokhoz, akik segítségül hívják, mindazokhoz, akik segítségül hívják őt igazságban. Megteszi az őt félők akaratát, könyörgésüket meghallgatja, és megszabadítja őket. Megőrzi az Úr mindazokat, akik őt szeretik, és szétszórja mind a bűnösöket. Az Úr dicséretét hirdesse a szám, és mondjon áldást minden test az ő szent nevének örökké és mindörökkön örökké. A 146. Zsoltár. Alleluja! Dicsérd én lelkem az Urat! Dicsérni fogom az Urat az én életemben, zsoltározok az én Istenemnek, amíg csak vagyok. Ne bízzatok a fejedelmekben, emberek fiaiban, akikben nincsen szabadulás. Kimegy majd a lélegzetük, és visszatér földjébe. Azon a napon elpusztulnak az ő gondolataik. Boldog, akinek Jákob Istene a segítője, kinek reménye az Úrban, az ő Istenében, aki megalkotta az eget és a földet, a tengert és mindent, ami azokban van, aki megőrzi az igazságot örökre, ítéletet tesz az elnyomottaknak, eledelt ad az éhezőknek. Az Úr feloldja a megbékjózottakat, az Úr megvilágosítja a vakokat, az Úr fölegyenesíti az elnyomottakat, az Úr szereti az igazakat, az Úr megőrzi a jövevényeket, az árvát és az özvegyet támogatja, és a bűnösök útját szétszórja. Uralkodni fog az Úr örökre, a te Istened, Sion, nemzedékről nemzedékre. A 29. fejezet. A férfi, aki kemény nyakúan megveti a dorgálásokat, gyorsan összetörik, és nincsen gyógyulása. Amikor sokasodnak az igazak, örvendezik a köznép, és a gonosz uralmában nyög a nép. A férfi, aki szereti a bölcsességet, megörvendezteti atyát, aki pedig utcanőket tart el,
eltékozolja a vagyont. A király az igazságosságban fölemeli a földet, az ajándékokat elfogadó férfi pedig lerombolja azt. Az ember, aki hizeleg a barátjának, hálót feszít a léptei elé. A bűnben a gonosz ember hálóba kerül, és az igaz ujjongani és örvendeni fog. Ismeri az igaz a szegények ügyét, a gonosz nem ismeri a tudást. A veszedelmes emberek szétzilálják a várost, a bölcsek pedig elfordítják a dühös haragot. A bölcs ember, ha ostobával pereskedik, akár haragszik, akár nevet, nem fog nyugalmat találni. A véres kezű férfiak gyűlölik az egyszerűt, az igazak pedig keresik a lelkét. A bolond egész mérgét azonnal kiönti, de a bölcs végül is lecsillapítja. A fejedelem, aki szívesen hallgat hazug igéket, annak minden szolgája gonosz. A szegény és az elnyomó találkoztak, és mindkettőjük szemének megvilágosítója az Úr. A királynak, aki igazságban ítéli meg a szegényeket, a trónja örökre megszilárdul. A vessző és a dorgálás bölcsességet ad. A fiú pedig, akit saját akaratára hagynak, megszégyeníti anyját. A gonoszok sokasodásában megsokasodnak a gaztettek, és az igazak látni fogják azok romlását. Műveld ki a fiadat, és föl fog üdíteni téged, és gyönyörűsége lesz a lelkednek. Amikor elfogy a látomás, szétszóródik a nép, aki pedig megtartja a törvényt, az boldog. Rabszolgát szavakkal nem lehet nevelni, mert érti, és nem akar válaszolni. Láttál embert, aki gyors a beszédre? Nála több reménye van az oktalannak. Aki rabszolgáját